Most pedig ismét egy soproni zenekart mutatunk be műsorunkban. A Mária és a fiúk igazi latinus hangulattal hevíti fel a közönséget a koncerteken. A Mária y los Chicos két alapító tagját köszönhetem a stúdióban, Szilágyi Marikát és Fülöp Adriánt. Sziasztok, köszönöm, hogy eljöttetek. Szia! Hogyan fertőzöttetek meg ezzel a latin hangulattal? Ez azért is érdekes, hiszen személyesen is megtapasztaltátok, hogy milyen is kint élni a latin világban. Ja. Hát ez 2008 környékén történt, amikor szerencsénk volt ugye Kanári-szigetekre kiköltözni, és hát hogy olyan 9-10 hónapig ott éltünk, zenéltünk, és ugye átéreztük ezt a latin világot, úgymond, zenén keresztül, az embereken keresztül, és ugye mivel játszottuk és tanultunk latin zenéket közben, kérések is voltak, úgyhogy ezt átéreztük, hogy ez nekünk nagyon, nagyon bejön, nagyon tetszik. Főleg azért tetszett, mert ugye Magyarországon megszoktuk, hogy panaszkodnak nagyon sokat a magyar emberek, pedig ők olyan vidámak, olyan jó lelkű emberek, és nagyon sokban hasonlítanak ezekhez a kanári emberekhez. Nem tudom, mi lehet az oka, ami miatt van ez a szomorúság az emberek szívében, a magyar emberek szívében, de ott átéreztük azt az igazi vidámságot, amit én fiatal koromban éreztem, mikor elmentünk egy élőzenés helyre, mert akkoriban mindenhol élőzenés helyek voltak, ahol az emberek táncoltak, különböző stílusokban, és tudtak táncolni, mert a tánciskolákban megtanulták a csa-csa-csát, a mambót, a rumbát, keringő, ez már nem latin stílus. Tehát ott átéltük azt, hogy mikor siesta van, 2 órakor bezárt minden bolt, az emberek hazamentek, bekapcsolták a rádiót, és mulattak, szórakoztak, nagyon jól érezték magukat. Hát ez annyira vonzó, és olyan jó érzést adott. És milyen volt az zenélni? Hát zenélni nagyon féltünk tőle, amikor spanyolul énekeltünk, vagy spanyolul játszottunk, mert ugye spanyolul beszélő emberekhez énekeltünk. Nagyon tetszett nekik. Olyan pozitívak, jó közönség. Többször is visszahallottuk, kérdezték, hogy spanyolok vagyunk, vagy portugálok esetleg. Mondtuk, nem magyarok vagyunk, mert hogy annyira kiejtés, annyira értik, hogy mit mondunk. Ez volt a válaszuk, hogy Attila népe! Nézzük meg akkor most ezt a csapatot, hiszen beszélni nem elég a zenéről, hallgatni is kell. Kedves nézőink, jöjjön egy összeállítás a zenekar legutóbbi koncertjéről. A soproni Mária y los Chicos latin zenekar, azaz Mária és a fiúk 2014-ben alakult. A zenekar énekese Szilágyi Marika, a formációban Fülöp Adrián billentyűkön, Mikó Gábor gitáron, Jancsó Miklós basszusgitáron, Árva Balázs dobon, Varga Zoltán pedig ütőhangszereken játszik. Ilyen forró ritmusokat játszanak Mária és a fiúk, most pedig vissza a beszélgetéshez. 2014-ben alakult meg a zenekar, de csak most kezdtetek el koncertezni, és először külföldön, most pedig itt a környéken. Milyen bulik voltak ezek? Ezek többnyire privát bulik voltak, de nem nyilvános, hanem a barátaink. Barátaink, igen, így van. És céges buli volt, egy ilyen felkérés, egy ilyen Olaszországban is játszottunk, két napos turnénk volt. 2014-ben kezdtünk el próbálni, és akkor úgy kezdtük összeállítani a műsort, hogy mit szeretnénk játszani. Akkor az emberek úgy próbáltak áthangolódni, már a zenészek, megtalálni a közös hangot, megtalálni ugye azt a magyar, nem is tudom, lefordítani ugye magyarra ezt az egész zenét. Nehéz. Le kell fordítani ezt a zenét? Igen. Főleg a ritmus szekciónak volt nehéz. Hát a Zoltánnak nem, mert ő eleve kongás,
tehát ezt meg kell szokni, ez egy más szájíz, de hát a Balázs azt csodálatosan vette ezt az akadályt. Nagyon régóta énekelsz és tanítasz is. Igen. Ez a latin stílus mit jelent számodra? Már a tanításban? Az éneklésben mennyire más oldalát kell megmutatnod a hangodnak? Más. Ez teljesen a természetességről szól. Tehát itt semmi mű dolgot nem lehet felvenni, csak magamat adom, mert általában ezek a dalok mind az emberi kapcsolatokról, érzelmekről szólnak. Hogy szeressétek egymást, az élet egy karnevál, és imádok táncolni. Ilyen szövegek vannak. Hogyan tovább? Mik a közelebb és távolabbi tervek? Igen, hát tervben van, ugye mi a saját dalokkal is készülünk igazából tervezünk. Igen, mert most most még ugye feldolgozásokat játszunk. Én azt szeretném, vagy mi azt szeretnénk, hogy azért a közeljövőben ez megvalósuljon. Fel is kerestem egy-két kiadót, érdeklődtek érte. Tehát amint ezek a dalok megvannak, azt szeretnénk, hogy egy albumot kiadni elsősorban, saját dalokkal. Valószínűleg spanyol szöveggel, de magyar, elképzelhető, hogy magyar szöveggel is. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, sok sikert a tervekhez. Nagyon szépen köszönjük mi is a lehetőséget. Minden. Kedves nézőink, ennyi volt már a Lapozó, a Sopron Televízió kulturális magazinja. Találkozunk 2 hét múlva ismét, én várni fogom Önöket. Viszontlátásra!